nézd! 3 nyuszika. Egyik itt van, itt is van egy! Várjál, hozd ide a kosarat, hogy bent is be tudja tenni. Tedd be a kosárba. Rakd be. Várjál, én fogom a kosarat, és ti hozzátok ide, jó? Te? Jó, na jó. Még van. Én mind a csokikon tartom a szememet. Még itt lehetem tojás. Még itt is van. Mindenhol van. Én a csokikon tartom a szememet. Ez nehéz lenni. Csokikon tartom a szememet. Ide-oda félbe. Benji. Nem veszem a csokit. Nézd ma megint. Úristen, de sok. Nagyon tojás. Benji, gyere! Benji! Gyertek vissza, Pankit! Pankit még volt, gyertek vissza! Na, alaposan nézzetek körbe. Köszönöm, hogy szóltál. Szívesen. Itt is van! Mindig összeszedheted a másik. Hú, de sok.